Na! Hozod! Ezt egy magyarországi szobrász faragta. A Mikes tölgyekből letörött egy ág, majd megyünk oda, és meglátjátok. Egy ekkora ág letörött, és abból faragta, hogy ne vesszen. Nem volt zágoni születésű, csak az apukáját, mint kántortanítót ide helyezték Zágomba, és akkor a gyerekkorát itt töltötte, és az első fellépése itt volt a művelődési házban, tehát a kultúrotthonban. Itt pedig ebben a teremben, hogyha bejössz, Kismani emlékszoba. Biztos láttatok filmeket róla, tehát vele. Melyikről többet tudna erről, esetleg filmet is fel tudnánk tenni, és neki van, meg vannak a filmek, stb. Tehát na, keressétek meg, hogy hol is vagyunk most. Aki megtalálta, az tegye rá az ujját. Már biztos, hogy írja Zágon. Írja, hogy... Hát Zágon nem, de Sepsiszentgyörgyöt igen. Na. Meg Brassó, Sepsiszentgyörgy. Azt, hogyha megkapjátok, azt keressétek. Hát biztos, hogy... Megvan. Megvan, na végre megvan. Akkor nézzétek meg azt a képet. Az nem így Keskelemen? De igen. Ő Keskelemen, tehát az ő képe van ott. Az, hogy ki készítette esetleg, ha valaki közelem megy, meg lehet nézni. Lehet olvasni. Menjünk el, ügyesen sok a sarkába írja, hogy kifestette. De a székek közé be tudjuk menni, vagy be tudsz menni. Itt a sarkába írja feketénnel, hogy kifestette. Jobb sarkába kell írja, olyan fekete betűkkel, vagy a balban. Kaptatok-e valamit? Ti tudjátok, hát ki volt Csutak Vilmos? Zágon szülötte, aki a Székely Mikó Kollégiumnak volt igazgatótanára, valamint a Székely Nemzeti Múzeumnak az őre, teremőre, vezetője. Jártatok és Sepsiszentgyörgyön a Székely Nemzeti Múzeumban? Igen, nem? A tanárbácsinak én javasolom, vigyen el. Voltatok-e? Voltatok-e? Szerintem voltatok. Szentgyörgyön a Székely Nemzeti Múzeumban. Ha most voltatok, mennyi ideje? Egy hónapja sincs. Ki építette? Ki tervezte azt az épületet? Azt tudjátok-e? Kóskár, jól van, ügyes vagy. Jó. És ezen a részen, tehát ezeken a falakon, itt láthatjátok a Mikes családfát. Na, a Mikeseknek 3 ága volt, itt lehet is látni. Tehát indul ugye a törzs, itt van a zágoni ág, amely elhalt Kelemennel, mert ő számüzetésben halt meg Törökországban, Rodostóban. Ő nem nősült meg, gyerekei nem voltak, tehát a zágoni ág kihalt. Ezen a részen, itt írjani, látjátok-e, ez az uzoni ág. Az uzoni mikeseknek van még ma élő leszármazotta is. A másik ág, a harmadik ág, a zabolai ág. Zabolán biztosan nem voltatok a zabolai mikes kastélyban, mert szintén a zabolai mikeseknek él leszármazottuk, akik Angliából költöztek haza, és a mikes kastélyt, a zabolait visszakapták. Idáig. 3.
első, ahol voltunk. A színésznő emlékszobája. Hogy is hívják azt a Kismanyi? Akkor itt a másik melyik? Csutak Vilmos, ez? Mikes Kelemen emlékszoba. Jó? Nézelődjetek. Nyugodtan. Olvassátok el, mert le van írva, ki volt Mikes Kelemen, le van németül tanultok-e? Na, románul, ki tud jó románul? De meg a magyarul is, itt középen, hogy hol született, milyen családban, hová került. Azt tudjátok, melyik uralkodót szolgálta? Melyik uralkodónak volt Mikes Kelemen? Rákóczi, második Rákóczi Ferenc. De mivel részt vett a fejedelem oldalán, a Rákóczi szabadságharcban 1703 és 1711 között, így száműzték az uralkodóval együtt. És az utolsó állomáshelyük, ahová száműzték, az Törökországba, Rodostóba. Ott őrizzük a koszorúkat, amelyeket a kopjafákhoz tesznek a látogatók. Aláírja mindenki. Vissza! Na, fejtén csak a csináltak, hogy hát látod, úgy már úgy szólál, hogy nem de bár, nem kell önni. Az a kettő lesz a látszó. Házban született, Mikesben. Ezért a második Rákóczi Ferenc az Rodostóra száműzött szabadságharcot, a régi magyar nép próza kiválóvá. Nem lesz. Na, olvasd ki. Hát kívó! Na, még egyszer. Na, az a elhelyen épült házban született Mikes Kelemen, 1690, 1762. Második Rákóczi Ferenc íródiákja, a Rodostóba száműzött szabadságharcos, a régi magyar széppróza kiváló művelője. Másik sorba kéne menni. Egyes sorba. Egyesre menjünk, mert
Még egy kicsit. Hova megy? 4, 5, 6 érték át. 6-on érték át Igen. az érmek, amiket ő nyert olimpiákon, világbajnokságokon, Európa-bajnokságokon, el lehet olvasni. Minden. Most már nem tudom pontosan, a videóra veszek, vagy a fényképre. Lesznek a Szent Györgyön, lesznek azok a szubas. Igen. És arra kértek valami képeket, diplomákat. Hát nem tudom, egy újságírós, mint a én nem. Aha. Én nem. Hát, Én nem. Ilyenek nézzék meg, Persze. rendezzék. De én azt a szobát nem tudom magát. ott a bal sarokban alól van egy fénykép, egy nagyon sikerült fénykép. Az nem is tudom melyiken. Japánban volt el? Nem tudom állhatjakon. Ide, ugye a nagyokat állított, fenn a Los Angeles-et állított. Az volt, ott volt a... Igen. Ennél voltak még komoly atyákokat állít. Jó, zöld. Hát az Ennyi egy, persze. Még az is jó, hogy itt maradt, mert hát... Hát az itt is fog maradni. És aztán, hogyha viszi, nincsen mit csinálni. Hát igen. Ezek voltak, ezek minden atya. Figyeljétek meg, hogy a polcokon látszódnak azok az ajándékokat, amiket ő kapott, nem csak érmeket kapnak olyankor, amikor versenyeznek, hanem ilyen-olyan ajándékokat, kupák. Hát az egyik másik atya csoporttársakról. Igen. Bőrnek is van, hogy madarakot, coffokat, Mhm. túlfelül A megnézzük babákok. a babákot. A babákot megnézzük. Látod? Nézzétek meg, meg. Montrealban voltak. Rá van írva, akikkel ők sportoltak. Van Isten, anya nincs, Hát sajnos nincsen. de mit tudjunk csinálni házban? Ha nem zavar. Hát nem állni ott a szoknak. Na, s mutasd meg nekem, jó? Van egy írás alatta. Hozz ide közelebb. Mit írott? Pintea. Vali Pinteo. Atyahoz gyűrűs volt. Tehát kapta a Vali Pinteától ajándékba. Igen, Kati kapta ajándékba. És még ott mennyi van? Hát ott a 16 kell elejje. 16. Ott általában lenni. De nem gond, már hozok én egyet. Igen, persze. Hogy ne, nézegessétek még, mert itt annyi minden van, hogyha mindent meg akarnátok nézni, hónap reggelig lehetne nézni. Ezek bronzérmék. Van aranyérem, van bronzérem, van ezüstérem. Az bronz. A színéről meg lehet állapítani. A fényesebb az arany, nem?